A tavasz beköszöntével előkerülnek az üde és friss illatok, de hogy mi idén a parfümten, az Dólyomi Zsolt parfümör mondja nekünk. Jó reggelt! Jó reggelt! Sziasztok, igen, jó reggelt! Neked is, hogy nagyon reggel van, elárultjuk, hogy honnan érkeztél? Persze, nyugodtan. Hol voltál? Szörföztem egyet a Karib-tengeren. Nagyon jó. Hát én kimegyek, nem bírom. Igen, ha bírom, akkor most lettünk két rosszul. Két nehéz sorsúval vagyok itt a közében. Na most egyébként ugye a tavasz illatáról kell, hogy beszéljünk. Te érzed mondjuk a tengernek az illatát? Én érzem, de igazándiból mindenki érzi, csak más kérdés, hogy tudatossá válik-e. Tehát amikor mész, vagy nem tudom, gyerekkoratokban esetleg mentetek vonattal a tengerre. Én gyerekkoromban mentem Bulgáriába vonattal. Rémálom, sose indulj el Pestről Bulgáriáig. Most nem ez a lényeg, hanem hogy még tényleg ilyen sok 10 kilométerre van, és ez bejön a levegőbe. És ez a tenger felől fújó, kicsit ilyen vizes, ilyen sós, vizes illat, és ezt lehet érezni. Most nyilván én nekem ez a munkám, én messzebbről érzem. Onnan is érzem, hogy mi az idei trend, mi az, ami mondjuk nagyon népszerű? Rózsa nem lesz. Még csak viccelek, tehát hogy nincs ilyen, hogy idei trend. Az igazság az, hogy a luxusipar az ennél butább ipar, tehát mi mindig csak azt csináljuk, amit a világ legszebb hölgyei és legvagányabb férfi akarnak, tehát rólatok beszélünk. Természetesen én csak kiszolgálom ezt az ipart. Most a kérdés az, hogy kinek mi? Tehát tavasszal nyilván mindig könnyedebb, frissebb illatokat keresnek az emberek, de amikor bejön hozzám tegnap este egy hölgy, akkor azt mondja, hogy milyen tavaszi illatot tud nekem mutatni, és mindig azt mondja, hogy de frissed, de hogy frissed? Ugye volt az, amit már szagoltunk, ez ilyen tengeresen, akvatikusan friss, van az ilyen zölden friss, ilyen frissen vágott zöld fűnek az illatát hozza meg inkább. Nekem ez jobban ízlik. Mindenki más szeret, ez benne nekem a szép. Nekem tenger, de nagyon finom ez. Jó, hát akkor van a virág, azok a kis tavaszi virágok, amik ilyenkor nőnek. Ez vagy tetesség, így van. Tényleg, ez tényleg én vagyok. Ugye? Kedves illat. Mennyire is jaj, de meg. Kedves lány. Elvisszük haza Karibra. Jó rummal kezdik a reggelt. Figyeljetek, ezek hihetetlen emberek. Kora reggel rumot isznak, és olyan békésen el vannak. De bírtad azért, nem? Én bírtam, szerettem. Figyelj, maga az illat szerinted az ismerkedést mennyire befolyásolja? Körülbelül 120%-ban. Uh-huh. Tehát, hogy most szokták mondani, hogy a kémia. Most, hogy a kémia, ha nincsen meg, akkor azt szoktam mondani, hogy az első randi még sikerül, még az ágyban is aránylag teljesítünk mi fiúk valamit, de aztán hajnalra lekopik az a parfüm, és megmarad az igazi testélet, amit ha nem szeretünk igazán, akkor tudod, hisz majd? Hát, persze, hogy ne. De nekem nincs, hogy régen még időszámításunk, tehát amúgy találkoztál egy lányjal, és így beleszagoltál a nyakas, és azt mondja, hogy Isten, hát... Most is van, csak most az ember fejből viszi azt tovább. Igen, ez így működik. Na és egy keresztkérdés, hogy ugye az lesz a keresztkérdés, hogy az öt illat közül számotokra melyik a tavaszi, de mutatok még egyet. Jó. Amiben az lesz a trükk, nem mondom el, hogy mi a trükk. Kíváncsi vagyok. Nem utazd. Mindenki mondhatja, hogy melyik tetszett neki tavaszinak. Ez a orgonás, jácintos, a zöldfüves, a citrusos, a tengeres. És amit most tettem, az milyen volt? Nekem ez amit mondtál, nekem egy kicsit fűszeresebb. Nekem meg ez. Na nem, amit most adtam, arról mi a véleményed? Nekem kicsit fűszeres. Egyszer fűszeres. Nekem ez erős. Na, ja, erről ez. Mi a véleményed? Nem ez volt. Nincs is illata. Ja, jó van, akkor összekevertétek meg. De ő az, bocs. Na ugye, az voltam. Szerintem nekem ez a legerősebb, nekem ez ilyen szellős. Nem tudom, ez egy kicsit ilyen. Ott lesz az igazság, egy kicsit ilyen. Testesebb? Erről van szó. Tehát ez egy fűszeres, tömör testes illat. Elvileg a hölgyek ezt térre vagy alkalommal választanák, és képzeltek el, aki tegnap este bejött, az konkrétan erre ment rá tavasz illat. Miért? Elindult Moszkvába, vagy miért? A kérdés, hogy nem képzeljétek el, hogy nem Moszkvába indult el, hanem hogy vannak emberek, akik a tavaszba a tavasz keresik, és ezeket a könnyű illatokat, amiket a természet hoz, meg maga az évszakváltás, és vannak, akikben így meglódulnak hormonok, és ilyen nőcik akarnak lenni, még dögöbbek. És akkor rámennek olyanra, amit más ember ilyenkor letesz. És egyébként te ugye ezekből a jelekből azonnal tudod, hogy éppen a nő mire vágyik. Kiszedted ezt használni? Azt szoktam mondani, hogy ha jó a szélirány, akkor 150 méterről is tudom, hogy mit szeretne. Az vadászparfüm, úgy hívjuk, mi csajok. Az a vadászparfüm. Lehet ezt tudni, igen. És rád is hat, meg rátok is hat, csak bennem tudatosan. Tehát én egyből tudom, hogy mit akar, és mit akar jelezni az illatával, és a testillat, és a parfüm együttesével. Karibon találkoztál, ugye? Lányokkal? Ottani olyan hölgyekkel, akik mondjuk használtak ottani
illatokat? Igen, igen, én mindig az első kérdésem, ha megyek egy ismeretlen helyre, vagy egy új országba, hogy milyen a parfüm kultúra, és el is mentem egy ilyen parfüm kis keverő üzembe, ahol nagyon aranyos hölgyek megszagoltattak ilyen helyi illatokat. Igen. Nagyon szerettem a rumot, én konkrétan magamra kentem, és akkor én azzal mentem bulizni, hogy így mondjam. De a legnagyobb élményem az volt, hogy elmentem a helyi piacra, ahol ilyen mini, mint az ujjacskáim, akkora ilyen banánkákat adtak, és gondoltam, hogy kiszúrják a szemét a turisták, de nem, az volt a legfinomabb, nagyon imádtam szagolgatni, minden nap másik gyümölcsöt kóstoltam, azt se tudtam mi az, és a körülbelül úgy képzeljétek el, mint a dzsungelből lejött, ilyen glatt fekete népek, tehát ilyen helyi igazi karibi, de olyan feketék volt, hogy nem sötétben, nekem feketék, bűbájos család, ilyen hosszú göndör haja, a kislánytól a nagymamáig, ők árulták a dolgokat, és valahogy az ő testillatuk nagyon izgalmas volt, mert így más tesznek, meg más fűszereket használnak. Jó, talán. Hát legközelebb, ha mész, akkor szóljál időben. Lép nekem is valaki szállnyom a repülőjegyek. Nagyon szépen köszönjük, hogy az az illatokat. Hát akkor a hölgyeknek ezt a vadat ajánljuk mindenképpen, hogyha... Puma parfüm. Köszönjük. Köszönjük.